Más vélemény. Podcastok társadalomról, közéletről, politikáról. Egy csatorna, ahol nem a hangerő, hanem az érvek számítanak. Egy csatorna, amely nem fél a kényes témáktól sem. Egy csatorna, ahol a vélemények értünk vannak, és rólunk szólnak. Más vélemény. Magyarország és a világ egyedi szemszögből. 2026 a választás éve. Az ellenzék az elmúlt 3 voksoláson minden alkalommal győzelmi reményekkel ment neki a választásoknak, hogy azután minden alkalommal csúfos bukás és fideszes kétharmad legyen a vége. 2026-ban azonban egészen más a helyzet. A magyar társadalom akarata az ellenzéként apostrofált pártokat fokozatosan tüntette el a politikai süllyesztőbe, így mára egy tényleges, egységes alternatíva rajzolódott ki a Fidesszel szemben. Magyarországon a választásokat ugyanakkor nem megnyerni, hanem elveszíteni szokták, ami egy 4 cikluson át teljhatalommal kormányzó pártra hatványozottan igaz. Természetesen fontos az ellenzéki alternatíva is, de az még inkább, hogy az erőforrások tekintetében sokszoros erőfölényben levő párt hogyan fordul rá a választásokra. És bár a különböző intézetek pártpreferenciái ellentmondásos képet mutatnak, azonban komoly jelei vannak annak, hogy a Fidesz elveszítheti a mostani parlamenti választásokat. A mai Más véleményben ezzel kapcsolatos elemzést készítettem. Kezdjük akkor a mai Más véleményt. A mai alkalommal akkor azt fogjuk megnézni, hogy mi az a 10 darab érv, ami amellett szól, hogy a Fidesz bukni fog, vagy akár nagyot fog bukni a 2026-os parlamenti választásokon. Hangsúlyoznám, hogy még a most következő 10 felsorolt érv ellenére sem lehet 100%-ig kijelenteni azt, hogy a Fidesz el fogja veszíteni a választásokat, de azt gondolom, hogy ezt akkor sem merné senki sem kijelenteni, hogyha a Tisza párt 25%-kal vezetne a közvéleménykutatásokban. Egészen egyszerűen azért nem, mert túlságosan régóta van Fidesz teljhatalom Magyarországon, túlságosan erős pártnak tűnik, 2006 óta lényegében nem győzték le a Fideszt, így sokak fejében a Fidesz legyőzése kb. A futurisztikus kategóriába tartozik. Van tehát egyfajta pszichológiai korlátja is ennek a történetnek, az ellenzékiek részéről a túl szép, hogy igaz legyen, a fideszesek részéről pedig a kizárt dolog, hogy ez megtörténhet, gondolkodást figyelhetünk meg. Vannak ugyanakkor olyan jelek, amelyek azt mutatják, hogy ez a választás most nem lesz akkora fáklyás menet a kormánypártnak, mint az eddigi voksolások, sőt, akár a jelentős bukását sem lehet kizárni. A mai tartalomban ezeket a jeleket gyűjtöttem össze. Ezek közül pedig az első és az egyik legfontosabb, hogy az ellenzék összeállt. Nyilván a korábbiakban is láttunk már egyesített erőt a jelenlegi kormánypárttal szemben, de azért a Tisza párt most mégiscsak más, hiszen ez most nem a régi, vagy ahogyan ők nevezték az ellenzéki pártokból összeboronált szövetség, hanem most egy valóban egységes tömb jött létre a Fidesszel szemben. Most a Tisza pártról nem igazán lehet azt mondani, hogy baloldali, annak ellenére, hogy nagyobb része a volt baloldali szavazókból származik. A különböző kutatások azt igazolják, hogy kb. 250-300 ezer olyan ember van, aki a Fidesztől ment át a Tisza párthoz, ami lényegében választási részvételtől függően egy parlamentbe jutáshoz elegendő ember. Ennek ellenére azért az látszik, hogy a Tisza párt inkább a jobboldaliak kegyeit próbálja keresni, már amennyiben az üzeneteit nézzük.
Ennek persze nem csak Magyar Péter korábbi fideszes kötődése lehet az oka, hanem az is, hogy jó érzékkel rájött arra, hogy a hagyományos baloldali szavazókkal idézőjelben azért nem kell törődni, mert ők lényegében ma már a tűzcsapra is leszavaznának, ha azon nem a Fidesz logó van. Ami azonban ennél sokkal lényegesebb, hogy van végre egy olyan párt, amelyik egyszerűen fogalmazva nem bénázik. A korábbiakban az ellenzék pártjai bizony nagyon sokszor elkövettek olyan hibákat, amikkel inkább saját magukat járatták le. Az nyilván egy külön történet lenne, és egy külön videót lehetne arról készíteni, hogy a magyar baloldal hogyan nyírta ki saját magát. Ebben nem csak a saját ügyetlenségei, hanem maguk a baloldali szavazók is benne voltak, akik soha nem voltak képesek úgy kiállni az ellenzék mellett, mint amennyire a fideszesek a jobb oldal mellett. Most ezzel azonban bővebben nem foglalkoznék, de annyit mindenképpen mondhatok, hogy most a régi ellenzékhez képest egy sokkal professzionálisabb, sokkal egybefüggőbb, sokkal összefogottabb pártot láthatunk, és ez pedig a Tisza párt. Ami viszont számít, hiszen az Orbán rendszer leváltásához nem csak azoknak a szavazataira lesz szükség, akik a kiábrándult baloldaliak, illetve akik a régi baloldaliak voltak, hanem azoknak a szavazataira is, akik egykoron fideszesek voltak, és éppen a Fideszből ábrándultak ki. Akik pedig a jelek szerint nem igazán tolerálják azt, hogyha nem egységes üzenetekkel lép fel egy párt. Tehát azt lehet látni, hogy a 2026-os választások előtt kirajzolódik egy tényleges egységes alternatíva. A Tisza párt országos szervezete gyorsan épül, több helyen pedig átvette az ellenzéki koordinációt. A különböző Tisza-szigetek azok lényegében megfeleltethetőek azoknak a hagyományos polgári köröknek, amelyeket 2004-ben még Orbán hozott létre, vagyis az a funkciója, hogy eljussanak a helyi emberekhez, ott olyan információkat szerezzenek, amelyek csak a helyiektől elérhetőek, valamint közösséget építsenek. És ezek a fajta Tisza-szigetek már nem csak Magyarországon, hanem bizony külföldön is megjelennek. Meg kell azt is említenünk, hogy 2018-ban és 2022-ben is az ellenzéki összefogás inkább mesterséges volt, sok-sok belső konfliktussal terhelve. Most miután a Tisza párt lényegében egy emberből nőtt ki, és ez is nagyon ritkaság, a nyugat-európai politikában lényegében ez elképzelhetetlen lenne, hogy jön az úgynevezett legkisebb királyfi, egy kiábrándult Saulus, akiből Paulus lesz, és ezáltal kvázi megfordítja az ország közhangulatát. De mivel most ez a fajta ellenzéki összefogás, illetve ez a fajta ellenzéki párt egyetlen egy emberből nőtt ki, ezért sokkal kevesebb belső konfliktus terheli ezt a pártot. És igaz, hogy a választók oldaláról is egyre nagyobb az elvárás az együttműködésre, valamint az egységes üzenetekre, illetve úgymond meg is tanulták a leckét. A szavazók ugyanis az elmúlt 16 évben gyakorlatilag arra voltak kondicionálva, hogyha le akarják váltani a Fideszt, akkor az csak egységes ellenzéki alternatívával lehetséges. Így már az elmúlt voksoláson is lehetett látni, hogy a legesélyesebb jelöltre szavaznak, ami pedig 2026-ban az úgynevezett kispártoknak nem sok jót ígér. Az egységes ellenzékre Lengyelországban is láttunk példát, de ott a régi ellenzék összefogással tudott visszakerülni a hatalomba. Itt nagyon sok minden miatt egy teljesen új ellenzék épült fel, de nyilván több idő is eltelt, mint Lengyelországban. 16 év ugyanis egy teljes digitális generációnak felel meg. Akik tehát most első választók lesznek, azok már a késői Z-generációba fognak tartozni, és ők nem is nagyon éltek más, mint a Fidesz kormány alatt. Ennyi idő elteltével pedig már ki tudott fejlődni egy új egységes ellenzéki alternatíva, amit a Tisza párt a jelek szerint sikeresen tudott összefogni. A második érvem az agresszív fideszes hangnem.
Ez a kommunikációban már korábban is megfigyelhető volt, hogy vannak személyeskedő, adott esetben durva támadások, különösen a propaganda médiában, de ezeket kvázi azoknak az embereknek kínálták, akik különben is szívesen fogyasztottak ilyen tartalmakat. Most viszont már azt lehet látni, hogy adott esetben lakossági fórumokon is el tudnak szabadulni az indulatok, nem is beszélve a közösségi médiában tapasztalható állapotokról. Eddig az agresszívabb hangnemet elsősorban a fideszes propaganda sajtó vitte, burkoltabban vagy nyíltabban, most már azonban azt lehet megfigyelni, hogy politikusi oldalról is megjelent az agresszivitás. És ez az agresszivitás egyébként agresszivitást is szül, lakossági fórumokon a másik oldalon is nagyon élesen tudnak reagálni, rendszeresen szól az Orbán takarodj, ami a korábbiakban elképzelhetetlen lett volna, különösen egy vidéki kistérségben. Azt pedig mindannyian tudjuk, hogy ha valaki agresszív, akkor vagy érzi, hogy nincsen igaza, vagy érzi, hogy gyengült, tehát az agresszivitás valójában a gyengeség jele. Nyilván ez egy teljesen új helyzet, hogy egy valódi komoly kihívóval találják szembe magukat, amit még ha sikerülne is legyőzni, ez a győzelem szinte teljesen biztosan nem lesz olyan mértékű, hogy ettől az új ellenzék szétessen. Mindemellett igen sokat veszíthet a Fidesz egy esetleges választási vereség esetén, nem csak a hatalmat, hanem akár a társadalmi számonkérés is sorra kerülhet. Ami egyébként a Fidesz további gyengítésében érdekelt erőknek egyéb iránt elemi érdeke is, különösen abban az esetben, hogyha nagyon közeli, de a mostani ellenzék számára kedvező eredmény születik, így valószínűsíthető, hogy az előzetes várakozásokkal szemben valamilyen formában ez biztosan meg is fog történni. Mindemellett azt lehet látni, hogy egyre kevésbé esik szó a gazdasági eredményekről, ami nem csoda, hiszen a magyar gazdaság jelenleg 1% alatti GDP növekedést képes produkálni. Nyilván ebben benne van az is, hogy időről időre sikeresen tengelyt akasztunk az EU-val, valamint az a történelmi átok is, hogy megint nem a jó példákat próbáljuk utánozni, hanem megpróbáljuk fölépíteni a mi sajátos magyar modellünket, ami igazából még soha nem jött be a történelem során, sőt ezeknek mindig kisebb vagy nagyobb katasztrófa volt a vége, az Árpád-ház szétesésétől kezdve egészen a 20. század Magyarországáig. Mivel pedig a gazdasági eredmények, jövőkép, valamint választási program sincsen, a Fidesz erről elég korán leszokott, aminek a logikája az, hogyha nincsenek választási ígéretek, akkor nincs is mit számon kérni, ezért született meg az úgynevezett biztos választás szlogen, ami azoknak az embereknek szól, hogy akik félnek attól, hogy a Tisza párttal valami teljesen új dolog fog Magyarországra jönni, azok szavazzanak a Fideszre. Megjegyezném, hogy ebben van racionalitás. A magyar ember általánosságban fél a változástól, és szereti inkább a dolgokat úgy hagyni, ahogyan vannak. Azt gondolom, hogy az, hogy Orbán Viktor hatalma ilyen hosszan tudott konzerválódni, annak az is a titka, hogy nem kezdeményezett a rendszer átalakítása szempontjából nagy változásokat, azaz a második Gyurcsány kormány idején szitokszóvá vált reformokat. Mindez rövid távon kényelmes, hosszú távon azonban az ország leszakadását okozza, amit már most láthatunk a romló gazdasági eredményekben. Igazából ez az, ami majd szerintem érdekes lesz a 2026-os választások után, hogyha valóban megtörténik a váltás, akkor az új kormány készen áll-e a régóta halogatott oktatási, egészségügyi, közlekedési és így tovább reformok bevezetésére, illetve, ami még érdekesebb kérdés, a magyar lakosság készen áll-e arra, hogy ezeket a reformokat elfogadja, illetve adott esetben anyagi áldozatot hozzon ezen változásokért. A választást azonban a bizonytalanok, vagy ahogyan mostanában nevezik ezen embereknek a választáson ténylegesen résztvevő csoportjait, a párt nélküliek döntik el. Az a Fidesz, ami eddig hideg nyugalommal végezte a karaktergyilkosságokat, most elkezdett láthatóan is agresszívan kommunikálni. Poloska nagy takarítástól a WC-kefés beszédig.
Ez már nem a győztesek retorikája, ez tipikus példája annak, amikor a hatalom sarokba szorítva érzi magát. Megjegyezve, hogy Magyar Péter a folyamatos provokálással és a tipikus Z-generációra hajazó kommunikációjával mindent meg is tesz azért, hogy úgymond kibújjon a szög a zsákból. Szabályosan utazik a Fideszre, ami azonban kérdéses, hogy a párt nélküli szavazók közül kinek jön be. Annyi azonban bizonyos, hogy a nyílt agresszivitás már okozott a Fidesznek választási vereséget, ennél sokkal kevésbé élesebb helyzetben is. Gondoljunk itt csak 2002-ben a kokárda kisajátítására, valamint a hírhedt köteles beszédre. A mostani választások kimenetele szempontjából fontos szempont, hogy meghátráltak a kispártok, illetve, hogy minden eddiginél kevesebb választási párt, vagy ahogyan népszerű kifejezéssel szokták ezt mondani, kamupárt indul a voksoláson. Nagyon érdekes dolog, de a rendszerváltó pártok közül mára gyakorlatilag csak a Fidesz maradt állva. 36 évvel a rendszerváltást követően így ott tartunk, hogy azok, akik egykor a Szabad Magyarország első választásán szerepeltek, szinte mind eltűntek. Az egykor 2,5 millió szavazótáborral rendelkező MSZP gyakorlatilag teljesen súlytalan lett, szavazói nagyobb részt feloldódtak az egységes ellenzékben. Ha megnézzük az újonnan alakult pártokat, akkor a 2010-es évek nagy reménysége, az LMP gyakorlatilag teljesen megsemmisült. Saját politikai túlélését legjobban még a Momentum tudta biztosítani. Azzal, hogy most nem indulnak, nem csak a Fidesz leváltását akarók körében szereznek jó pontokat, hanem a Tisza pártnál is. Egyáltalán nem tartanám elképzelhetetlennek, hogyha több év távlatában akár pártpolitikusok a Tisza környékén is megjelenne, vagy akár 2030-ban önálló erőként is újra elindulnának. Izgalmas, ám szomorú tény, de ha annak idején nem álltak volna össze a régi ellenzékkel, akkor könnyen lehet, hogy sokkal többre is vihették volna. Az ellenzéki szavazók ugyanis több okból is nagyon be voltak rágva a régi ellenzék pártjaira, ami egy külön tartalmat érdemelne meg, hogy miért is juthattunk idáig. Most tehát azt lehet látni, hogy egyre többen háttérbe lépnek. Magyar mondjuk elég kemény felszólítást is adott erre. A politikai tér tisztulása így lehetővé tesz egy világos választást a Fidesz és egy domináns kihívó között. Két kivétel van, az egyik a szélsőjobboldali Mi Hazánk, a másik a magyar baloldal jelenleg utolsó rogyadozó bástyája, a Demokratikus Koalíció. E kettő közül a szélsőjobboldalnak van egyértelműen nagyobb esélye bekerülni a parlamentbe, tehát akkor ezzel kezdeném. Nem csak, hogy a parlamenti bejutás határán billegnek, de ha bekerülnek, akár a mérleg nyelve is lehetnek. És a közvélekedéssel ellentétben szerintem ez nem csak a Fidesz, hanem a Tisza párt felé is állhat. Nyilván, ha feles többségről van szó, akkor jóval nagyobb valószínűséggel az előbbit fogják kormányra segíteni, vagyis a Fideszt. Ugyanakkor nem szabad arról megfeledkezni, hogy bizony a Mi Hazánktól is mentek át a Tisza párthoz szavazók, így ha a szélsőjobboldal vezetése nem is, ám szavazói csak nem annyira számítanak kormánykritikus, mint kormánypárti ellenzéknek. Nos, ilyenkor jönne jól egy második forduló, ám ennek hiányában érdemes lesz megfigyelni, hogy a szélsőjobb voksolóknál mennyire működik az úgynevezett taktikai szavazás, vagyis hogy kire szavaznak listán és kire egyéniben. A Mi Hazánk amúgy is bot volt már a küllő között 4 éve is. A 2022-es választáson elég sok választókerület volt, ahol éppen az ő 2-3-4%-uk miatt maradt alul az ellenzék Orbánékkal szemben. Most ezeket a választókerületeket könnyen lehet, hogy mind magyarék fogják elvinni, így egyáltalán nem esélytelen a Tisza pártnak a 2/3 győzelem sem. A másik eset viszont, ha a Tisza pártnak pont a 2/3 múlik a Mi Hazánkon. Ebben az esetben sem tartom elképzelhetetlennek, hogy királycsináló szerepben lépjenek fel, igaz, hogy akkor feltehetően nagyon meg fogják kérni ennek a politikai árát. Megjegyezve, hogy a Tisza, vagyis a Tisztelet és Szabadság párt nevéből az első mindenképpen olyan kifejezés, amelyet a szélsőjobboldaliak is szeretnek használni, persze az ő teljesen más, sajátos értelmezésükben.
Természetesen mindenről nem beszélhetünk akkor, ha a választási részvétel nagyon magas, 70-72% feletti lesz, hiszen ekkor ki fognak esni a parlamentből. Szerintem az egyes közvéleménykutatók minden biztató jelzése ellenére inkább most ez tűnik esélyesnek. Amíg tehát Magyarországon és a bevándorló problémák megjelenéséig Nyugat-Európában is a szélső jobboldali pártok a pária szerepet szokták vinni a magyar politikában, most ez a beosztás a DK-nak jutott. Az egykor a baloldal megújulásának, illetve nagy reménységének számító demokratikus koalíció most odáig jutott, hogy közvéleménykutatóval tusakodik és irracionális döntéseket hoz. Azzal, hogy Gyurcsány tavaly hátralépett, a DK már elveszítette a lényegét. Függetlenül attól, hogy Dobrev Klára valóban tehetséges, ráadásul tapasztalt politikus. Lehet, ha Dobrev előbb lesz a DK vezetője, amikor az még erős párt volt, akkor most egészen más lenne a helyzet. Most viszont úgy állunk, hogy a kispártok közül leginkább a DK van pária szerepben, különösen azok után, hogy leigazolták a hagyományosan jobboldali Jakab Pétert. Ami már egy tényleg kétségbeesett próbálkozás, és a választók fejében ez a fajta politikai házasság nem is fér össze. Csak úgy nem, mint annak idején az MDF és az SZDSZ 2010-es összeborulása, azaz a kényszerhelyzet szülte újbóli egymásra találása. De beszéljünk még a DK-ról, mert mindez nagyon tanulságos és valahol szomorú történet is. Szerintem az ő fejükben még mindig ott van az egykori nagyságérzése, amikor 15-20%-on voltak. És igazából értem is ezt a helyzetet, hogy borzasztó érzés lehet, hogy ott van valaki középpártként, esélyesként arra, hogy a baloldal meghatározó szereplője legyen, és akkor jön Magyar Péter, és 10 év pártépítési munkáját gyakorlatilag egy csettintéssel fél év alatt lenullázza. Ez egyéb iránt kb. Szintén a futurisztikus kategória, hogy a Tisza párt már a megjelenésekor 24%-os volt, vagyis nagyobb, mint a demokratikus koalíció fénykorában. Azt is nagyon mutatja ugyanakkor, hogy mennyi ember nem szimpatizál Orbánékkal, és mennyire vártak már egy új ellenzéki alternatívára. A Tisza pártnak alig pár hónappal a megalakulása után akkor még lényegében one-man show-ként sikerült elérnie a 33%-ot. Nem véletlen, hogy bár a Fidesz megnyerte az EP választásokat, ám már rendesen lógott a politikusok orra, hiszen tudták, hogy valami új következik. Amit pedig senki nem gondolt volna, különösen, hogy 2022-ben a tökéletes ellenzéki apátiában arról szóltak a hírek, hogy most aztán több ciklusra minden eltölt. A Tisza párt eredményességét tehát tovább tudja erősíteni, hogy a kispártok többsége most vagy meghátrált, vagy taktikai szavazásra fogja kérni a választóit, mint az eddig soha a parlamentben nem jutó kutyapárt esetében is. Persze Magyar is elég határozott hangon hívta fel a kicsik figyelmét, hogy ezzel a szép magyar kifejezéssel élve nehogy ráinduljanak a Tiszára. Hiszen aki ezt teszi, az gátolja a rendszerváltást, mert hogy a Tisza szavazók és 4 ciklusnyi Fidesz teljhatalom után feltehetően az ország többsége erről a választásról már így gondolkodik. A korábbiakban már szó volt róla, hogy a választók itt lényegében a Fideszt fogják leváltani a Fidesz 2.0-ra. Igaz, hogy a Tisza pártnál a szakértői kormány képének megjelenésével ez némiképpen árnyalódott. Ám a Fidesz 1.0 helyzete most olyan, mint amikor egy stratégiai játékban, például a StarCraftban azonos fajjal kell harcolni, hiszen Magyar Péter, így a Tisza is gyakorlatilag ugyanazokat a taktikákat használja, mint a korai Fidesz az ellenfele ellen. Kezdjük Magyar Péterrel. Ami ennek a legérdekesebb része szerintem, hogy nagyon úgy tűnik számomra, hogy az ő kommunikációs taktikája és habitusa is a korai 2006 előtti Gyurcsány Ferencével mutat hasonlóságokat. És a választók körében a fogadtatása is olyan, mint az egykori Gyurcsányé, a teflon politikus. A kormányzati propaganda már nagyon sok mindennel próbálta lejáratni. A telefonos ügytől kezdve egészen egy meg sem született, de hamar mémmé vált hálószobás videóig. Ám ezek a próbálkozások eddig rendre kudarcot vallottak. A korábbiakban egy videóban már említette Magyar Péter Z-generációra hajazó kommunikációját,
Csak úgy, mint annó Gyurcsány, ő sem hagyta nyugodni, előbb a Fidesz frakció tagjait, most pedig már rendszeresen személyesen Orbánt is támadja. 2024. februárjától kezdve több mint egy éven keresztül gyakorlatilag egyszemélyes hadseregként vitte ezt a szerepet. Mindig oda kommentált valamit, mindig provokálta a Fidesz politikusait. Most pedig már azt lehet látni, hogy a Tisza párt ugyanazzal a szóhasználattal él, amivel a Fidesz a 2010-es választási győzelme előtt, vagyis a korrupció felszámolása, az elszámoltatás, valamint a társadalmi igazságtalanságok megszüntetése. Sőt, folytatja a 2010-es Fidesz szlogent, amely akkor a Nemzeti Dal azon sorával kampányolt, hogy itt az idő. Gyönyörű kép, egyben keretes szerkezetbe is foglalja az elmúlt 16 évet, a most vagy soha Tisza szlogen, ugyanakkor figyelembe véve a Fidesszel szemben a társadalom meghatározó részében az elmúlt 4 ciklusban felgyűlt indulatokat, valamint természetesen a korszellemet, a soha szót rögtön át is húzza, mintha egy pillanatra sem kételkedne a saját legyőzhetetlenségében, amely magabiztosság kommunikációja a korábbi baloldalnál elképzelhetetlen lett volna. Fontos szempont, hogy a Tisza párt fő kommunikációs egységei sem támadják egymást, mint annó azt a régi baloldal tette, hanem a közös cél jelenleg ennek a nagyon monolit és az elmúlt években bizony nagyon megváltozott hatalomnak a leváltása. Az összefogás így jóval erősebb ma, mint 2022-ben, amikor az egység inkább kényszernek tűnt. Nem véletlenül nevezték ezt akkor a fideszes körökből moslékkoalíciónak. Úgy tűnik tehát, hogy létrejött egy olyan párt, amely a korai fideszes taktikákkal támadja a Fideszt. Ebben benne van az is, hogy a régi magyar baloldallal szemben nem érzelmi, hanem hideg logikán alapuló kommunikáció zajlik. Ebben segít a Tiszavilág applikáció, amely hatékonyan tudja megkerülni a vidéki hírlapok dominanciáját, valamint a kormányközeli hírforrásokat, amelyek eddig hatékonyan véleménybuborékban tartották a vidéki lakosságot. Az érzelmi helyett megjelenő racionális politizálás azt is jelenti, hogy magyar tudatosan nem áll bele olyan dolgokba, amik jobbról támadhatók lennének. Például a Pride mellett már csak akkor állt ki, amikor az már sikeresen lezajlott, illetve Ukrajnával kapcsolatosan is meglehetősen óvatosan szokott fogalmazni. Továbbá tisztában van vele, hogy miután ebben az országban jelenleg a Fidesznek már nagyon sok ellenfele, vagy még inkább ellensége van, ezért vannak, akik csúnya szóval élve elvégzik a piszkos munkát. A Szőlő utcát leleplező Juhász Péter, Juhi, illetve a 60 puszta ügyében lényegében oknyomozó újságírást folytató Hatházi mind-mind a Fidesz ellenességet növelik, egyben közelebb hozzák a Tiszát a hatalomhoz. Valójában azonban ezeket a történéseket a Tisza csak kommunikálja, hiszen két ember nem kötődik a párthoz, így lényegében bármennyire is csúnyán hangzik, de ők hasznos idiótáknak számítanak. Olyanoknak, akik a 2026-os választások után nagy valószínűséggel el fognak tűnni a politikai süllyesztőben. Ők maximum politikai influencerként élhetnek tovább, de valószínűleg nem a Tisza oldalán. Ezen kifejezés, hogy politikai influencer, persze amúgy is abszurd, bár a mai világban, mivel a politikában a kommunikáció fontossága jelentősen megnövekedett, megkockáztatom, túl is értékelődött, ezen megbondó emberek jelenléte sajnos elengedhetetlen. Összefoglalva, a Fidesszel azonos harcmodor folytatásával elég jól sikerült blokkolni a kormánypárt mindenfajta próbálkozását a közélet tematizálására vonatkozóan. Gyakorlatilag a 2025-ös év második felében már csak 5-6 hét volt, ami a kormánypártról szólt, ami a korábbiakhoz képest szintén elképesztő változás. Nem mehetünk el a gazdasági problémák és a gazdasági válság kérdése mellett sem. Ahogyan egy korábbi elemző videómban már erről volt szó, lényegében a jobban vagy rosszabbul élünk minden típusú állami berendezkedés esetén kulcstéma lehet. És itt nem csak az a lényeges, hogy mi a valóságos helyzet, hanem az, hogy az emberek mit éreznek, jobban vagy rosszabbul élnek-e, mint korábban. Ha visszanézünk a 2010 utáni időszakra, akkor azt láthatjuk, hogy a magyar gazdaság 2010 és 2015 között nagyjából jól el volt.
még minden probléma ellenére is. A 2008-as pénzügyi válság ugyan súlyosan érintette az országot, de azt mondhatjuk, hogy részben a Bajnai kormány intézkedései miatt Magyarország ezt a sokkot nagyjából túlélte. A 2010-es évek második felében pedig kifejezetten konjunkturális időszak jött. EU-s pénzek áramlottak be, pörgött az építőipar, nőttek a bérek, valamint alapvetően a gazdaság is növekedési pályára állt. Nem megkerülhető a vidéki közfoglalkoztatás programja sem, amely a hal helyett hálót adjunk a kistérségek lakói számára elvet vallotta. És bár ez a háló nem volt arra alkalmas, hogy igazán nagy halakat fogjon, vagyis nem adott teljes fizetést, azonban némiképpen enyhíteni tudta a családok problémáit, mert jó kiegészítésnek számított. Mindez, úgy vélem, erős magyarázó tényezője a Fidesz vidéki dominanciájának, különösen azért, mert annak teljes körű kontrolljával a helyi erők lényegében komoly zsarolási potenciált szereztek a vidéki választók irányában. Fontos azonban megérteni, hogy a gazdaság ciklikusan változik. Vannak fellendülési időszakok és vannak recessziók. Ami önmagában nem probléma, a probléma akkor kezdődik, amikor ezek a ciklusok egymásra torlódnak. Ezt a közgazdaságtan az úgynevezett W-recessziónak nevezi. És pontosan ez történt 2020 után. 2020-ban jött a pandémia, ami globális recessziót indított el, illetve visszavetette a gazdaságot. 2022-ben viszont, amikor ebből már lassan kilábalhattunk volna, megérkezett a háború, és vele együtt egy újabb sok. A szomszédunkban tomboló háború tovább rontotta a kilátásokat, az energiaárak elszálltak, a forint gyengült, valamint közben az EU is, részben az egyes források tisztázatlan felhasználása okán, részben pedig a politikai nyomásgyakorlás miatt elzárta a pénzcsapot. Mindehez jött hozzá a 2024-25-ös inflációs sok, amikor az infláció éves átlagban 20% körüli szinten mozgott. Ezt végül a jegybank extrém monetáris politikával törte le, radikális alapkamat emelést hajtott végre. A mechanizmus pedig egyszerű, a magas kamat drágább hiteleket eredményez, ami által kevesebb pénz lesz a gazdaságban, amiből pedig kevesebb van, annak nő az értéke. A drágább hitelek azonban a beruházásokat is visszafogják, így az infláció megállításának folyamata részben magyarázza a gazdasági növekedés megtorpanását. A jelenlegi helyzetben a magyar gazdaság gyakorlatilag stagnál. A növekedés 0,3% körüli, ez statisztikailag is inkább nulla, mint fejlődésnek nevezhető. Ehhez képest a kormány 2025-öt még a repülőrajt évének nevezte. Volt próbálkozás amerikai hitel irányába is, amelyből nagyméretű osztogatás valósulhatott volna meg. Ám a Trumpi kormányzat leginkább csak hitegette a nagy csinnadratával, és egyébként mindenféle biztonsági előírást mellőzve az egész kormányt, valamint üzletembereket Amerikába utaztató Orbánt. Nem csoda, hogy forrás és eredmények hiányában a Fidesz rövid időn belül elhallgatott a gazdaságról, ami önmagában is árulkodó. A GKI és más intézetek felmérései szerint a konjunktúraindex ma rosszabb, mint a 2022-es választások előtt volt. Vagyis az emberek nem bíznak abban, hogy jobb idők jönnek, ami a választások szempontjából akár végzetes is lehet a most regnáló Fidesznek. Most egyre többen érzik azt, hogy minden nehezebb lett. A Magyarország előre megy, nem hátra szlogen megkopott. Drágább lett minden, még a folyton emelkedő fizetések sem tudnak lépést tartani az inflációval, a forint folyamatosan gyengül, és általánosságban véve is hiányzik a perspektíva. A kormány erre osztogatással reagál, csak hogy ez ma már nagyon szerény tud lenni. Nem 14. havi nyugdíj van, hanem egy nagyjából egyheti kiegészítés, amit nem gazdaságpolitikának, hanem sokkal inkább szépségtapasznak nevezhetünk. Ezek az intézkedések arra jók, hogy elhitessék, minden rendben van, azonban nem oldanak meg semmit. Ráadásul a magyar társadalomban van egy mélyen beágyazott minta, amit egyszer bevezettek, azt nem fogják visszavonni, kezdve a nyugdíjasok ingyenes utazásától a nők 40-ig. Erre a közgazdaságtan a tanult gyámoltalanság fogalmát használja, amely Magyarországon lényegében a Kádár korszak örökségét viszi tovább. Gazdasági racionalitás szerint ugyanis a 13. havi nyugdíjat, mint akár sok más kedvezményt is vissza lehetne vonni.
ám ezt egyik politikai erő sem meri megtenni. Így a következő kormány, bárki legyen is az, lényegében időzített gazdasági bombát fog örökölni. Tölgyesi Péterrel egyetértve azt gondolom, a Fidesz paradox módon akkor járna a legrosszabbul, ha egy gyenge többséggel maradna hatalmon, mert akkor pestiesen szólva meg kellene ennie, amit főzött. Olyan jóléti intézkedéseket hozott, amelyeket nem lehet visszavonni, és elsősorban a 2027-es, illetve az azt követő évek költségvetéseit fogják terhelni. Miközben a gazdaság alapjai gyengék, és úgy tűnik, hogy külső forrásra sem lehet számítani. Amennyiben kormányváltás történik, akkor a Tisza-párt bízhat abban, hogy az EU-s pénzek hazahozhatók, illetve akár rendkívüli források is megnyílhatnak egy együttműködőbb kormány felé. Emellett ott van a társadalmi elvárás a lopott vagyon visszaszerzésére. Sokan legyítenek erre, mert eddig ez nem történt meg, azonban ez politikailag megkerülhetetlen kérdés lesz. Nem csak azért, mert 16 év teljhatalmú kormányzás után ez társadalmi elvárás, hanem magának a Tiszának is érdeke lesz, mindez különösen akkor, ha a Fidesz nem mutatkozik konstruktív ellenzéknek. Magyar Péter ugyanis láthatóan bármennyire is rajongott régebben Orbán Viktorért, ma már jelentősen meg akarja gyengíteni ezt a megváltozott Fideszt, a régi szerinte jól működő mechanizmusokat pedig át kívánja menteni. Mindezt jól mutatja Kapitány István és Orbán Anita leigazolása is. Összefoglalva, a magyar gazdaság ma nem omlik össze, ám nem is ad reményt. Ami egy választásnál sokszor éppen elég lehet egy egységes ellenzék számára. Kétségtelen, hogy a rendszerváltás óta nem volt olyan kormány Magyarországon, amelyet ne kísértek volna botrányok. A 90-es években az MDF-nek a privatizációs ügyei, a Horn kormány alatt a postabankügy, aztán a megyesi kormány idején a D209-es múlt. Az első Orbán kormány idején is voltak kellemetlen ügyek, például az Országimás Központ, illetve az Ezüsthajó Kft-vel kapcsolatos ügyek, nem is beszélve a nagymértékű filmtámogatásokról, valamint Gyurcsány és a második, harmadik, stb. Orbán kormányok alatt is megint csak hosszasan lehetne sorolni a különböző botrányokat. Azonban ezek többsége gazdasági bűncselekmény volt. A gazdasági bűncselekmények pedig általában nagyon nehezen átélhetők a választók számára. A Fidesz ebben mondjuk elég ügyes volt, hiszen annak idején 2009-ben Hagyó Miklós 15 milliót tartalmazó Nokiás dobozával, vagy még 2003-ban a megyesi kormány urizálását bemutató Söjtöri Lakoma emlegetésével ezeket a dolgokat is kézzelfoghatóvá tudta tenni. A Fidesz részéről ugyanakkor az olyan dolgok, mint a Nemzeti Bank kirablása, a Questor ügy, illetve még hosszan lehetne sorolni, ezeket szinte alig ártottak a pártnak, pontosan azért, mert nehéz volt úgy kommunikálni ezeket a választók tömege felé, hogy ők is átérezzék a probléma súlyosságát. Továbbá van valami, ami a Fidesz időszakát markánsan megkülönbözteti minden korábbi kormánytól, ez pedig a hatalom mértéke. Ez az egyetlen párt a rendszerváltás óta, amely 4-szer egymás után is kétharmados többséggel kormányzott. Ami azt jelenti, hogy semmilyen valódi fék és ellensúly nem maradt sem kívülről, sem a párton belül a Fidesz számára. Ami nem csupán több lehetőséget adott a visszaélésekre, hanem létrehozott egy teljes rendszert is, amelyik az önvédelme érdekében, akár a valóságot erőteljesen is meghajlítva el tudja nyelni ezeket a botrányokat. Ez az, ami miatt a jobboldali, vagy ahogyan most már lassan mondhatjuk, az ójobboldali szavazók többségének egyáltalán fogalma sem volt például a 60 centis kilátókról, vagy akár a Völner-Sadl ügy hátteréről. Ez azonban alapvetően megváltozott a kegyelmi ügy megjelenésével. A sokak számára nehezen érthető gazdasági bűncselekmények után elkezdtek megjelenni azok az ügyek, amelyek már könnyedén ki tudták ütni a biztosítékot, a bizonytalan párt nélküli szavazók, de akár a kormánypárti szavazók körében is. A kegyelmi ügy át tudott törni még a hermetikusan záródni kívánó fideszes véleménybuborékon is. A Szőlő utcai gyermekbántalmazás téma lett a családokban, a gödi mérgezés ügy pedig könnyen a visszaélésszerűen gyakorolt hatalom szimbólumává válhat.
Sokáig így úgy tűnt, hogy az említett botrányok egyszerűen lepattannak a rendszerről, mintha a Fidesz egy vödör alatt ülne, amelyből néha-néha lecsöpög egy kis szenny, de az egész sosem borul rájuk. Csak hogy most, 2025-től kezdve, mintha ez a vödör egyszerre szakadt volna rájuk, a társadalom így telítődni kezdett, és ma már országszerte kezd kialakulni egy általános Fidesz gyűlölet. Nagyon látszik a különböző kommentekben, megszólalásokban, hogy a 4 évvel ezelőtti állapotokhoz képest nagy mértékben megnövekedett a Fidesz politikáját ellenzők száma, amit szalonképes vagy kevésbé szalonképes formában is nyilvánítanak a különböző közösségi fórumokon. Ehhez persze kellett egy egységes és professzionális ellenzéki párt, amelynek élén ma egy igen karakteres figura, Magyar Péter áll, aki volt fideszesként pontosan képes arra, hogy ezeket az ügyeket átélhetővé tegye, illetve keretezze a napi politikai életet. És nyilván itt a teljes ellenzéki sajtó is azon dolgozik, hogy a Fidesz áprilisban megbukjon. Mindez nem azért történik, mert ők a Tisza párt feltétlen hívei lennének, netán a Tisza párt fizetné őket, hanem azért, mert az Orbán által emlegetett poloskátlanítás, valamint ennek a mostani 2026. februári évértékelőjében való újra felemlegetése után az ellenzéki sajtó, vagy ahogyan szokták mostanában mondani, a független sajtó a saját túlélése zálogát csak abban láthatja, ha áprilisban sikerül a kormányváltás. Ehhez annyit kell hozzátenni, hogy amennyiben a Fidesz csak feles többséggel nyerne, valószínűleg ez az úgynevezett poloskátlanítás nem fog létrejönni, ám amennyiben kétharmados többséget fog szerezni, amelynek esélye ma gyakorlatilag a nullához konvergál, akkor már a saját szájaíze szerint fog gondoskodni az ellenzéki sajtóról. Közben azonban felnőtt egy új generáció is. Egy olyan generáció, amely már sokkal kevésbé toleráns a korrupcióval, mint az urambátyám Magyarországhoz szokott veteránok, illetve az X generáció. Nekik a hálapénz nem elfogadható, a lopás nem okosba megoldott dolog, hanem szégyen. Így már nem működik az a cinikus válasz, hogy mindenki ezt csinálja, különösen, hogy nem csak a politikusok, hanem a fideszes holdudvar erőteljes gazdagodása is látszik, sokmilliós autók, valamint Birkin táskák, illetve milliós kosztümök formájában. Ami korábban csak sejthető volt, az mostanára mindennapi tapasztalattá vált. A rendszer nem csak túlélte eddig a botrányokat, hanem újra termelte őket. Egyre nagyobb és egyre arcátlanabb formában. Mert már nem csak a csúcson levők lopnak, hanem a hierarchia alsóbb részein is megteszik ezt, hiszen a fideszes holdudvar környezetében is mindenki azt érezte, hogy ezt lehet. És itt a kulcs, a következmény nélküliség. Az, hogy soha senkinek nem kellett elszámolnia semmivel, csak olajat öntött a tűzre. Ha csak egyszer is lett volna valódi következménye egy ilyen botránynak, ha egyszer a Fidesz nem kétharmaddal, hanem csak sima többséggel jut kormányra, lehet, hogy most nem itt tartanánk. Ám ez a rendszer már önjáróvá vált, ki kell szolgálni azokat, akik az influencerektől a médián át a pártig mind a hatalomhoz kötődnek. A klientúra pedig túl nagyjá vált, akiknek egyre nagyobb forrásokat kell biztosítani. Az Orbán rendszer soha nem tudott eléggé jól lakni, sőt minden győzelemmel együtt csak egyre éhesebb lett. Paradox módon, ha 2022-ben a kormánynak csak feles többséggel sikerül nyerniük, ami, ha nem egy olyan megosztó személyiséggel indul az ellenzék akkor, mint Márki-Zay, valamint nincs az a szerencsétlen kikényszerített interjú, ami után aztán mantraszerűen lehetett ismételgetni, hogy az ellenzék háborúba akarja küldeni az országot, akkor legalább a fideszesek is kaptak volna egy sárga lapot, ami talán gátat vetett volna nem csak a politikusaik, hanem a holdudvar mértéktelen gazdagodásának is. Ma viszont így egyre több választó szemében a Fidesz a morális csőd szimbóluma, így könnyen előfordulhat, hogy egy erőteljes vereséggel sárga helyett skarlátvörös lapot fognak kapni 2026 áprilisában. Ebben a tartalomban szándékosan csak egyetlen pontban foglalkozok a különböző közvéleménykutatásokkal,
Itt is igazából nem az az érdekes, hogy miket mérnek a kutatók, bár nyilván a legutóbb mért 20%-os ellenzéki fölény a mediántól azért már mindenképpen elgondolkodtató, hanem az, hogy Magyarországon 2026-ra odáig jutottunk, hogy minden egyéb mellett már a közvéleménykutatók is pártosodtak. Ez már egy régebben elkezdődött folyamat, de mostanra vált igazából nyilvánvalóvá, hogy ahelyett, hogy a közvéleménykutatások ablak lennének a társadalomra, inkább olyan tükörré váltak, amelyet mindenki úgy tart, hogy a maga igazát lássa benne. Látszólag ez nem magyar sajátosság, az Egyesült Államokban vagy más országokban is megfigyelhetőek az ilyen eltérések a különböző intézetek között. Nálunk azonban a különbségek nem 4%-osak, tehát nem 4-5 pontos eltérésekről beszélünk, hanem 15-20, sőt néha 25%-os különbségekről is, ami pedig már mindenképpen több, mint módszertani eltérés. A Fideszhez köthető intézetek rendre azt mutatják, hogy a kormánypárt vezet, sokszor meggyőző fölénnyel. Most nem menjünk abba bele, hogy ezek a kutatások hogyan készülnek, bár az érdekes dolog, hogy mondjuk egy nézőpont kutatás, ami február 23 és február 25 között készül, annak az eredményei már február 25-én 10 órakor vagy 11 órakor pár órával a medián 20%-os előny jelzése után kijön. Tegyük föl a jóhiszeműséget, fogadjuk el azt, hogy nem manipulált adatokkal dolgoznak. Önmagában már az is torzít, hogy az emberek tudják, hogy ki kérdezi őket, ugyanis ezt már régóta tudjuk, hogy az egyik kormány közeli, a másik pedig független közvéleménykutató. Éppen ezért azt gondolom, hogy a kormány közelieknek nehezebb ellenzéki szavazókat találni, míg a másfajta közvéleménykutatóknak pedig nehezebb fideszes szavazókat találni. Tehát ez azt jelenti, hogy maga a választási hajlandóság is politikai alapon torzul, így nem csoda, hogyha az egyes intézetek teljesen más világot mutatnak. Azonban most jön a lényeg, ha valóban torzítottak ezek az adatok, szándékosan vagy csak az előbb elmondottak következményeként, akkor az taktikailag is visszaüthet. Ha a Fidesz szavazók azt látják, hogy 10-15%-os előnnyel vezetnek, most ezt nem látják, de volt, amikor ezt látták, akkor ez elhitetheti velük, hogy már a zsebben van a választás. Ebben az esetben eltűnik a tét, nő a távolmaradás veszélye. Most ugyanez a veszély a Tisza párttal kapcsolatosan áll fenn, hiszen ők azok, akiket már inkább a választás esélyesének tekinthetünk. Ebben az esetben elképzelhető, hogy az ellenzéki szavazók egy része vagy távol marad, vagy olyan pártra szavaz, például DK vagy Kutyapárt, amelyek a feltételezhetően hatalmas választási részvétel esetén az esélytelenek nyugalmával, vagy még inkább az esélytelenek kudarcával indulhatnak. Ez a veszély tehát mindkét oldalról fennáll, ugyanakkor én azt gondolom, hogy mindkét oldal dolgozik is azon, hogy a választás napján a lehető legtöbb embert tudják elvinni a szavazófülkékbe. Jegyezzük meg, hogy az is újdonság, hogy megjelent a kormányközeli, illetve a független kutatóintézet, főként az ellenzéki sajtó szóhasználatába. Eddig nem volt ilyen nyíltan kimondva, hogy például a Nézőpontnak vagy az Alapjogokért Kutató Központnak szándékosan a Fidesz felé hajlana a keze. Fontos ugyanakkor azt megemlíteni, hogy a független kutatóintézetek közül, bár a mediánt sokan támadják, és az is igaz, hogy ők sem becsültek mindig pontosan, ám az éles helyzetekben, így 2002-ben, illetve 2022-ben is a számaikkal minden más intézethez képest közelebb álltak a valósághoz, tehát valószínűleg a 20%-os Tisza előny az igenis egy valóság közeli helyzetet mutat. A tét pedig a közvéleménykutatóknak is nagy, ha ugyanis valami miatt mégiscsak a Fidesz nyerni a választásokat, akkor a kormányközeli intézetek megdicsülnek, ám ha a Tisza nyer, főként ha ez a győzelem kétharmados lesz, akkor a Nézőpont és társai könnyen eltűnhetnek a
süllyesztőben. Meg kell említeni az úgynevezett mandátumbecslést is, amiről szintén sokat beszélnek mostanában. Ebben a választási rendszerben ugyanis azt tud nyerni, aki az egyéni szavazatok többségét tudja elvinni. Az egyéni képviselők választása nagyobb súllyal esik latba a mandátumok szempontjából, mint a listás szavazatok aránya, és ehhez pedig kampányolni kell. Majd a kampányhibáknál említeni fogom, de az nagyon-nagyon látszik már itt is, hogy amíg Orbán csak zárt térben kampányol néhány száz lelkes nyugdíjas előtt, addig magyar esetében a fél falu kint van. Gyakorlatilag ugyanazt csinálja egyébként, mint 2022-ben Orbán, amikor Marika néni kis székével bejárta az egész országot. Illetve említsük még meg azt, hogy nagyon sokat beszélnek, különösen a fideszes politikusok arról, hogy hány körzetben hogyan állnak. Ez a korábbiakban nem volt jellemző. Mind ezt, illetve a kozmetikázott közvéleménykutatásokat is csak úgy tudom értelmezni, nem is beszélve arról, hogy talán hazánkban a legismertebb közvéleménykutatással foglalkozó szakembert, Han Endrét, Orbán a 20%-os Tisza előny után humoristának nevezte, tehát mind ezek azt vetítik számomra előre, hogy a Fidesz is érzi, hogy komoly bajban van, az is elképzelhető, hogy nem tudnak elég szavazót elvinni az urnák elé, és ezzel már is átkanyarodunk a következő pontunkra, amely nem más, mint az eltérő választási hajlandóság. Ez pedig az egyik legérdekesebb jel, ami a Fidesz vereségét vetítheti előre. A különbség az ma már nem csak statisztikai, hanem lelki és motivációs szinten is jelentkezik. A Fidesz szavazói régen kifejezetten lelkesek voltak, mert hogy a párt köré egyfajta ideológiai identitás épült. Sokak számára fideszesnek lenni, így a 90-es és a 2000-es években valóban egyfajta hitkérdés volt. A Fidesz latinul ugye éppenséggel azt fogja jelenteni, hogy hit, bár semmi köze nincsen az eredeti megnevezéshez, hiszen a Fidesz az a Fiatal Demokraták Szövetségéből lett Fidesz Magyar Polgári Párt, utána pedig Fidesz Magyar Polgári Szövetség. Azonban 2014-től kezdve az volt a jellemző a fideszességre, hogy nem valamiért, hanem valami ellen küzdenek, akár a migránsok, akár a gender, akár a háború ellen. Most 2026-ban a Fidesznek az a kampány stratégiája, hogy újra föl akarja szítani ezt a háborús pszichózist. Ez gyakorlatilag a második rókabőr, amit lehúznak erről a témáról, hiszen harmadszorra próbálják meg azt elhitetni az emberekkel, hogy az ország háborús veszélyben van. Akkor, amikor egyébként a nemzetközi helyzet, hogyha nem is mondanám, hogy nyugvó ponton van, de sokkal kedvezőbb a helyzet, mint akár 2024-ben, vagy pláne, mint akár 2022-ben, amikor nem csak az ukrán államiság egésze volt veszélyben, hanem a nukleáris eszkalációnak a lehetősége is komolyabban felmerült. Megjegyezve, hogy a háborús veszélyérzetet valószínűleg az sem fogja növelni, illetve a háború kockázatát, hogy most Donald Trump úgy döntött, hogy Iránt is lebombázza. Ugyanakkor az nagyon sokat mondó, hogy a Fidesz részéről ezt egy izraeli-iráni konfliktusnak címkézték, szándékosan kihagyva belőle annak legfontosabb szereplőjét, Amerikát. A gond tehát az, hogy a fideszesség hite az ma már inkább védekezés, az a hangos kemény mag, amelyik most is aktív, egyfajta védelmi háborút vív, ugyanis ha a Fidesz bukik, akkor bukik a NER is, különösen akkor, hogyha a Tisza még a kétharmados többséget is megszerzi, és ezzel együtt bukhat az elmúlt 16 év minden pozíciója, illetve egzisztenciája. A tét tehát hatalmas, de nem a fideszes szavazók, hanem a fideszes politikusok, illetve a fideszes holdudvar számára, és ez az, ami az eltérő választási hajlandóságot okozza.
A különböző kutatásokban ugyanis rendre az látszik, hogy sokkal nagyobb a tiszás szavazóknak a választási hajlandósága, ugyanis ma ellenzéki oldalról a Fidesz maradását egy valós veszélynek látják az országra nézve, míg a szavazóbázis többi része, a Fideszt kevésbé fanatikusan követők egyre fáradtabbnak tűnnek. Maguk a fideszesek is egyre fáradtabbak, illetve egyre öregebbek is, tehát nyilván, mivel eltelt azóta 4 év, a pártnak a szavazóbázisa is öregedett, elfogyott a harci kedv, a békementettek ugye már régen megritkultak, az utca pedig már régen az ellenzéké, most pedig a Tisza párté lett. Nagyon sokat mondó az, hogy március 15-én mennyien lesznek majd az utcán, hogyha ott mondjuk ezt a tömegszámlálási versenyt a Fidesz egyértelműen elveszíti, akkor lehet azt látni, hogy akár már a magszavazók környékén is problémák vannak. Magyar Péter alapvetően elvitte ezeket az energiákat, ami az utcán való politizáláshoz tartozott, megszervezte azokat az embereket, akiknek valamilyen kormányzati döntés hátrányos volt az elmúlt években, illetve évtizedekben. A különböző közvéleménykutatások azt támasztják alá, hogy ez a közeg most aktívabb, pontosan azért, mert hogy, mint ahogyan a korábbiakban említettem, a magyar ember nem valami mellett választ, hanem valami ellen, és most 2026-ban ez a kettő retorika, ez a kettő szóhasználat, ami érvényesülni fog, tehát lesz egy háború ellenes álláspont, meg lesz egy Fidesz ellenes álláspont. Ma a Fidesz oldalon pedig már sok a kétség, a kemény magon kívül sokan úgy érzik, hogy nem biztos, hogy tovább is érdemes ezzel a rendszerrel azonosulni. Most először pedig nem baloldali kihívó áll velük szemben, hanem egy olyan jobboldali ajánlat, amit sokan akár elfogadhatónak is tartanának. Magyar Péter retorikája pedig direkt nem a baloldalnak szól, ő pontosan tudja, hogy a baloldaliak már zsebben vannak, pontosan tudja, hogy a budapestiek is zsebben vannak, néhány utcai performance-ot kell nekik szervezni, de a lényeg az, hogy pontosan azokat az embereket kell meggyőzni, akik nem értenek egyet a mai Fidesz politikájával, és ezért elbizonytalanodtak. Éppen ezért azt lehet mondani, hogy a 2026-os választásokat, ha a Tisza párt megnyeri, akkor az nem csak a Tisza párt győzelmeként, hanem a Fidesz vereségeként is értelmezhető. Ugyanakkor az is nagyon fontos, hogy bár vannak ezek a kutatások, de nem árt azt figyelembe venni, hogy az utolsó pár nap, ezen belül az utolsó 3 nap, ami döntő fontosságú, hogy végeredményben mennyi embert tudnak az urnák elé elvinni, szép szóval élve mennyi embert tudnak mobilizálni. Én azt gondolom, hogy a Tisza párton belül pontosan tisztában vannak azzal, hogy milyen mozgósító képességgel rendelkezik a Fidesz, és egészen biztos, hogy erre rá fogják szervezni azt is, hogy a saját híveiket is minél nagyobb arányban el tudják vinni szavazni. Az ugyanakkor egy jó kérdés, mondhatni Fekete Ló innét a fővárosból, hogy vajon a vidék hogyan fog dönteni. Az eddigiekben a vidék mindig a Fidesz mellett döntött, de nem árt azt tudni, hogy a vidéken elsősorban olyan fideszes polgármesterek, az urak, amelyek nem 2026-ban, hanem csak 2029-ben fognak újra megmérettetni, tehát érdekükben áll, hogy egy esetleges Tisza kormánnyal is jóban legyenek, éppen ezért egyáltalán nem biztos, hogy egy olyan pártnak, amely egyre több hibát követel, magában a kampányban is fognak szavazókat szállítani. És ezzel rátértünk a 9. pontra, ami pedig a kampányhibákat jelenti. A Fidesz alapvetően nagyon jó tud lenni a kampányban, amikor nincsen érdemi kihívója. Abban a pillanatban, amikor van egy érdemi kihívó, akkor elkezd hibázni. 2022-ben a Mindenki Magyarországért mozgalmat gyakorlatilag lemosták a pályáról, mert pontosan látták, hogy Márki-Zay Péter egyrészről megosztó, másrészről pedig követel hibákat. Most
Ez a választás viszont nem olyan lesz, mint a korábbiak, mert hogy egy minden eddiginél élesebb verseny körvonalazódik, amit már nem csak az ellenzéki oldalon éreznek így, hanem a Fidesz táborba is. Ami 2022-ben egy töredezett, hiteltelennek érzékelt ellenzéki konstrukció állt szemben, egy magabiztos, jól olajozott hatalmi gépezettel, most egészen más a képlet. Azt is érdemes visszaidézni, hogy 2018-ban és 2022-ben sem volt annyira magabiztos a Fidesz győzelme, mint amilyennek azt utólag sokan beállítják. Számos egyéni választókerületben pont azon múlt az eredmény, hogy a Mi Hazánk vagy akár a Kutyapárt szavazatai billentették végül a mérleg nyelvét a Fidesz irányába, nem is beszélve a választási pártokról, vagy más néven a kamupártokról. Ez azt jelenti, hogy a rendszer már akkor is törékenyebb volt, mint ahogy kívülről látszott, de nem szabad arról elfeledkezni, hogy 2022-ben a háborús pszichózis 3 millió ember szavazatát jelentette a Fidesznek, soha ekkora győzelmet nem arattak. Most viszont azt látjuk, hogy az adatok azok teljesen más képet mutatnak. Lényegében a Tiszapárt vezetése az 2025 nyara óta már látszik a Fidesszel szemben, és most már adott esetben toronymagas vezetést is mérnek az ellenzéknek, és mindezek azt okozzák, hogy egyre több a Fidesz oldalán a kampányhiba. Például ilyen lehet a Lázár Jánosnak a WC pucolós kijelentése, vagy akár ilyen lehet az, hogy Orbán rendszeresen választási esélyeket latolgat, valamint arról sem szabad megfeledkezni, hogy a Fidesznek a üzenetei sem egy irányba mutatnak. Az is igaz, hogy a választás 4 évvel ezelőtt, az, hogy a Fidesz toronymagasan fog győzni, az 2022. februárja után dőlt el. 2022. február 24-én kezdődött az, hogy Oroszország megtámadta Ukrajnát, és márciusra találták meg ezt a háborús üzenetet, amit utána ezerrel toltak, és ezzel végül toronymagasan megnyerték a választást. Akkor ez még bejött, most viszont kérdéses, hogy ezzel milyen eredményeket lehet elérni. Ezzel szemben ott van a másik oldal, a Tiszapárt, amely függetlenül attól, hogy ki mit gondol róla, egyre összeszedettebb képet mutat, bemutatja a szakértőit, struktúráltan kommunikál, és nemrég egy több mint 240 oldalas kormányprogramot tett le az asztalra. Ami önmagában nem garancia semmire, de így is nagyon látványos a kontraszt. Őszintén szóval azt gondolom, hogyha ez a helyzet a 2000-es évek elején jött volna elő, akkor egy ilyen különbség, akár nagyarányú választási győzelmet is jelenthetne az ellenzék számára, csak hogy nem a 2000-es évek elején járunk, hanem 2026-ot írunk. Közben a TikTok, a YouTube, az Instagram, illetve az egész gyorsan fogyasztható tartalomvilág alaposan átalakította a választói viselkedést. Felvállalom azt a talán boomernek hangzó véleményt, hogy a társadalom jelentős része sokkal kevésbé érzékeny a szakmaiságra, sokkal kevésbé türelmes az összetett gondolatmenetekkel, és sokkal inkább a szenzációt, az egyszerű üzeneteket, illetve a gyors érzelmi hatásokat keresi. Nem véletlen, hogy a Fidesz rákapcsolt az influencer kampányokra. Ez egy tudatos reakció arra, hogy a klasszikus politikai kommunikáció már nem működik ugyanúgy, mint korábban. Azonban nagy kérdés, hogy 2026-ban mire lesz fogékony a magyar társadalom. Jelen pillanatban azt látjuk, hogy a fideszes politikusok, ha nem is naponta, de legalábbis hetente követnek el hibákat, miközben a Tiszapártnál a hibák száma egyelőre minimális. Jegyezzük meg, hogy mivel új erőről van szó, és egy összellenzéki ajánlatról, ezért a szavazók is jóval toleránsabbak a Tiszapárttal kapcsolatos hibákkal szemben, mint azzal a Fidesszel szemben, aki az elmúlt 16 évben nagyon sok ember kislábújára rálépett. Végezetül pedig az utolsó zárópont a kommunikáció túlhangsúlyozásáról szól.
Szerintem ez a Fidesz jelenlegi kampányának egyik legkomolyabb strukturális problémája, ami egyben az erőtlenség látszatát is kelti. Ennek az egyik leglátványosabb jele, hogy nagyjából 40 egyéni választókerületben cserélték le még adott esetben a sikeres fideszes jelölteket is. Mindez pusztán azért, mert nem tudták megfelelően használni a TikTokot, az Instagramot, vagy nem akartak eleget posztolni. Ma gyakorlatilag az maradhat talpon, aki képes napi szinten tartalmat gyártani, és azt gondolják a fideszes táborban, hogy nem ritkán az az elvárás, hogy legalább napi 5 üzenetet osszon meg. Szerintem azonban ez a gondolatmenet két szempontból is problémás. Egyrészt, ha politikai pártként vagy kampányként úgy tekintünk magunkra, mint egy vállalatra, akkor nincsen olyan cég, aki napi 5-ször próbálna kommunikálni az ügyfeleivel, vagy hosszabb időn keresztül, hogy az ne válna kontraproduktívvá. Kampányidőszakban én azt gondolom, hogy elfogadható egy képviselő részéről napi 1 megszólalás, esetleg 2, de a napi 5-öt én már túladagolásnak érzem. Sokszor elmondják, hogy az a jó üzenet, hogyha annyiszor mondják el, hogy már az üzenet hozója unja, és akkor fog átmenni az üzenet. Engem gondolkodó emberként már az is idegesít, hogyha egy cég heti 1-szer vagy 2-szer osztja meg az ajánlatait. Az is igaz, hogy a Fidesznek az egy erősség, hogy ugyanazt az üzenetet képesek hosszabb időn keresztül ismételni, ezt nevezte anno Kunce Gábor papagájkommandónak, így előbb-utóbb az emberek elhiszik. Csak szerintem itt jön a probléma lényege, egyáltalán nem mindegy, hogy mit ismételnek. A háború Ukrajna-Brüsszel tengely jelenleg nem a magyar társadalom legfontosabb problémája, legalábbis úgy tűnik, hogy nem ez a legégetőbb probléma az emberek számára. Vannak olyan emberek, akiket lehet ezzel háborús pszichózisba kergetni, de ennek igazából semmilyen valószínűsége nincsen, és úgy tűnik, hogy lehet ezt az üzenetet hajszolni, lehet nagyon harsányan kommunikálni, de a magyar társadalom problémái ma elsősorban megélhetési jellegűek, amelyek a széteső egészségügyben, a lassú megbízhatatlan MÁV-ban, az infláció utóhatásaiban, illetve a romló közszolgáltatásokban is megmutatkoznak. Ezek azok a kérdések, amelyeket a Tisza párt sikeresen tematizált. Ezzel szemben a kormányzati kommunikáció sokszor mintha nem ugyanabban az országban élne, mint a választók többsége. A háborús retorika 2022-ben még működött, akkor valóban volt egy olyan félelem, hogy Oroszország akár gyorsan legyőzheti Ukrajnát, és ezzel egy olyan típusú terjeszkedésbe kezdhet, ami a második világháború előtt a náci Németországot jellemezte, de 2026-ban már 4 éve tart ez a konfliktus, mindenki látja, hogy Oroszország nem tud döntő áttörést elérni, annak ellenére, hogy a lehető legkegyetlenebb eszközökkel próbálkozik, és hogyha jobban belegondolunk, akkor az sem tűnik reálisnak, hogy Oroszország Magyarország közvetlen szomszédja legyen, az meg pláne nem realitás, hogy azok az ukránok, akik a hazájukért küzdenek, megtámadják Magyarországot. És ezzel a háborús narratívával, különösen, hogy harmadszorra akarják ezt ellőni, egyre nehezebb érzelmileg megragadni az embereket. Azt gondolom, hogy sokkal egyszerűbb lett volna egyébként, hogyha a Tisza adó kampányt tolják, de az is egy problémája a Fidesz kommunikációnak, hogy nem egyféle dolgot mond. Most így az orosz-ukrán háború 4. évfordulóját követően úgy tűnik, hogy ráfordultak már erre a háborús retorikára, és most már valószínűleg 40x napon keresztül erről fog szólni a dolog, de valószínűleg az is, hogy ezt a kampányt túl fogják tolni, miközben a hitelességük is csökken. Azt lehet látni, hogy van egy gépezet, amely megszokta a kliséket, belefáradt a saját kommunikációjába, és alapvetően már csak önmagát ismétli. Ennek következtében a kampány kívülről ugyan erődemonstrációnak tűnik, de belülről inkább erőtlenséget sugároz. Próbálnak persze minden eseményből látványos performance-t csinálni, Orbán Viktor bevonulásai sokkal inkább hasonlítanak egy futballstadion hangulatára, mint politikai eseményre. A trumpi
kampánynak megfelelően, csak hogy az a probléma, hogy mindig ugyanazt látjuk, illetve halljuk. Ráadásul azt is fel kellett volna ismerni, hogy a vezető politikusok többsége az 50-es, 60-as korosztályhoz tartozik, akik soha nem lesznek igazán otthonosak az influencer logikába. Szemben azokkal a generációkkal, akik ebbe már beleszülettek. Ezzel lehet próbálkozni, lehet tanácsadókkal pótolni a hiányosságokat, de ez csak részben működik. Ezzel szemben a másik oldalon ott van Magyar Péter, illetve a Tisza párt politikusai, aki tudatosan vagy ösztönösen, de jobban érzi ezt a digitális nyelvet. Illetve arról sem szabad megfeledkezni, hogy a Tisza párt esetében a kampány az nem csak a digitális térben való politizálást, hanem a terepre járást is fogja jelenteni, és valószínűleg a vidéki választókerületekben ez az, ami el fogja dönteni a választást. Valószínűleg sokkal produktívabb lenne, ha a kampány nem pusztán a kommunikáció zajfokozásáról szólna, hanem arról, hogy helyben a képviselők mit tudnak ténylegesen nyújtani a választóknak. Ehhez sokszor csak az üzenetek terítése történik, ami egyre több emberben ellenérzést vagy fásultságot vált ki. Összefoglalva nem valószínű, hogy ez a nagyszabású 40 választókerületet érintő jelöltcsere szerencsés lépés volt, túl sok, túl gyors és túl erőltetett, az sem egy szerencsés dolog, hogy az eddigi győztes kampány csapatot lecserélték az Orbán Balázs féle garnitúrára, aki egyébként már többször is került kínos helyzetbe, még a kampányt megelőzően is, többek között például az 56-os kijelentéseivel kapcsolatosan. Én úgy vélem, hogy ez egy stratégiai hiba volt, lecserélni a régi jól bevált kampánycsapatot, mert az Orbán Balázs féle garnitúra inkább elméleti oldaláról közelíti meg ezt a kampányt, mintsem gyakorlatiasan, egyetlen a választókat valóban érdeklő üzenetet vinne keresztül. És innentől kezdve az a Tisza jelölt, aki teljesen ismeretlenül érkezik egy körzetbe, és az a Fidesz jelölt, aki szintén kvázi ismeretlen, majdnem azonos esélyekkel indul. A különbséget sok esetben már csak a pártlogó jelenti, és az, hogy ki milyen jövőt ígér a választókerületnek. De még ez sem biztos előny, hiszen ma már sokak fejében ott van a gondolat. Mi van, ha tényleg a másik oldal nyer? Mi van, hogyha 20 év után a Fidesz el fog veszíteni egy választást? És ez a bizonytalanság, bármennyire is próbálják kommunikációval elfedni, a fideszes oldalon is nagyon látszik. 2026 a választás éve. Egy kampány, amely 2002-es módra szintet lépett. Hamisított AI videókkal, doménbitorlásokkal és háborús hisztériakeltéssel. A választás, amelyre a felek a 2006-os módra fordultak rá. Tényleges kihívó tudatában a Fidesz sokat hibázik és újból nem érzi a társadalmi problémákat. És a szavazás, amely újra a 2010-es katasztrofális eredményekkel végződhet. Ám a politikai inga ezúttal könnyen már nem a Fidesz felé, hanem annak ellenében lenghet ki. Ma Magyarországon egyre általánosabb az, hogy választók tömegei nem kérnek a jelenlegi kormánypártokból. Persze, még így is lehetnek meglepetések, ám ha 2026 áprilisában a Fidesz is marad hatalmon, akkor egy minden eddiginél erősebb ellenzékkel és minden eddiginél nagyobb társadalmi ellenállással kell szembenéznie. Ha viszont 2026 április 12-én sikerül megtörni a 4/2 betonbiztosnak tűnő teljhatalmat, az ilyen vagy olyan értelemben generációs élmény lesz minden magyar számára.